Van, ahol a WC is luxus, vagy a vezetékes víz a házban. Előregedett ablakok, rossz szigetelés, korszerűtlen fűtésrendszer. És te tudsz a lakhatási válságról? Sziasztok, én Tompos Márton vagyok, ez itt pedig az XYZ, a Momentum vlogja. A lakhatás kapcsán mindannyian fel tudunk sorolni problémákat, legyen az a hajléktalanság kérdése, a devizahitelek, vagy éppen a teljesen elszállt albérletárak. Beszél a gondokról az ellenzék, hogy egy tipikus élethelyzetben lévő magyar ember hozzá tudjon jutni egy lakáshoz, egy önálló élőhelyhez, családot tudjon alapítani. Saját lakás nélkül élő átlag emberek számára, a családalapítás előtt álló fiatalok számára a csok egyszerűen elérhetetlen, vagy hatalmas kockázattal jár. És tekintve, hogy programokat indítanak, elismeri a probléma létét a kormányoldal is. Tudjuk elmondani, hogy az otthonteremtési program népszerűsége töretlen. Decemberben rekordösszegben 9,6 milliárd forint értékben kötöttek szerződéseket, és a program 2015-ös bevezetése óta már 36 000 igénylést fogadtak be, 87 milliárd forint értékben. Az otthonteremtés terén is érezni tehát Magyarország erősödését. Ez a párbeszéd viszont azt sugallja, mintha lenne az oktatás, az egészségügy, a lakhatás, a kultúrpolitika, mintha a téma egy lenne a sok közül. Az, hogy van ahol laknunk, illetve ott milyen körülmények vannak, az életünk minden területére hatással van. De nézzük is meg, hogy mit jelent ez a gyakorlatban. A legrosszabb, ha egyáltalán nincs semmilyen lakhatási lehetősége az embernek, hiszen a hajléktalanság nem csak hogy rövid úton vezethet fizikai és szellemi betegségekhez, de lakcím nélkül munkát találni vagy szociális támogatást igényelni, azaz kiutat találni a helyzetből is iszonyatosan nehéz. Ez ma nagyjából 30 000 embert érint itthon. Nem sokkal jobb azonban a beázó, vizes falu vagy a fűtés nélküli lakás sem, hiszen a penész és a hideg többek közt súlyos egészségkárosodást is okozhatnak, szív- és érrendszeri betegségek alakulhatnak ki. Ez itthon 2,5 millió embert érint. Szintén komoly gond, ha nincsen áram egy lakásban, mivel itt se a munkában, se az iskolában nem könnyű érvényesülni, és a helyzet megoldásához szükséges információk megszerzésére is kevesebb lehetőség adódik. 2015 végén 400 000 háztartást fenyegetett a tartozás miatti kikapcsolás veszélye. A túlzsúfoltság és a magas lakhatási költségek pedig stresszhez, családon belüli konfliktusokhoz, illetve mentális betegségek kialakulásához vezethetnek. Ezzel több mint 4 millió ember küzd itthon. Ahhoz pedig nem kell a téma szakértőjének lenni, hogy belássuk. Ha fizikailag vagy szellemileg betegek vagyunk, nem volt megfelelő az oktatásunk, és nem jutunk elég információhoz, akkor olyan munkát sem fogunk egykönnyen szerezni, amivel kitörhetnénk mindebből, a kör pedig kezdődik előről. Így viszont kézenfekvőnek tűnik, hogy folyamatosan fejleszteni próbáljuk a legrosszabb helyzetben lévők lakhatási körülményeit, hiszen az hatással van mindenre, az egészségügytől az oktatásig, az adópolitikától a közlekedésig. Ehelyett viszont 10 millió forint vissza nem térítendő támogatás és 10 millió forint kedvezményes hitel az új építésű ingatlanokra. Így támogatja a kormány a 3 vagy több gyerekes családokat. 3 gyerek mellett 180 napos munkaviszony, bizonyos esetekben önerő is kell a csok 10 plusz 10 milliójához. Bár ezt azóta kiterjesztették a használt lakásokra is, ami sokaknak segítség, de a legszegényebbeknek ez még mindig nem megoldás. De mi van mondjuk az önkormányzati bérlakásokkal? Polgármester volt felesége a dísztéren lévő 158 négyzetméteres tetőtéri panorámás lakást négyzetméterenként 510 forintért, azaz havonta 80.580 forintért bérelheti. Összehasonlításképpen az ugyanebben a házban működő postahivatal több mint 100 négyzetméteres irodája négyzetméterenként csaknem 4000 forintba, azaz havonta 415 000 forintba kerül. A fővárosi önkormányzat által eladott lakás 97 négyzetméteres és 92 millió forintot fizetnek érte. Az 5. kerületi önkormányzati lakás 237 négyzetméteres és 78 millió forintért vehette volna meg az eddigi bérlő, egy ügyvédi iroda. Éppen ez az ügyvédi iroda intézi az 5. kerületi önkormányzat ingatlan értékesítésével kapcsolatos jogi ügyeket. Jó, de ezek nyilván kiragadott példák. 1. kerületi önkormányzat, 5. kerületi önkormányzat. Nem mindenhol van ez így.
Ami viszont mindenhol gond, hogy a lakhatás alapvető fontossága nem jelenik meg se a kormányprogramokban, se a közgondolkodásban, így viszont nehéz lesz fejleszteni a hazai helyzeten. Ezért a Momentumban a következőket szeretnénk lépésről lépésre elérni. Először is a hajléktalanság és az ezzel járó traumák megelőzésére a külföldön már bevált elsőként lakhatást modellt vezetnénk be. A lakhatás elvesztése és a rossz állapotok kialakulása ellen magasabb összegű lakásfenntartási támogatással, illetve adósságkezeléssel lépnénk fel, a hosszú távon fenntartható rezsicsökkentést pedig energiahatékonysági felújításokkal oldanánk meg. Az üresen álló önkormányzati lakások hasznosításával, illetve további lakások bevonásával fejlesztjük a szociális bérlakásrendszert, az önkormányzatokat pedig érdekeltté tesszük ezek felújításában és karbantartásában. Az online platformok alkalmazása pedig a bérlők és a bérbeadók számára is pofon egyszerűvé teszi a lakáskeresést, a diákok, illetve az ingázó munkavállalók lakhatásának megoldására pedig az önkormányzatokat és az álláskereső platformokat, illetve az egyetemeket fogjuk bevonni. Ha szeretnétek többet megtudni a témáról, akkor látogassatok el a honlapunkra, ahol a víziónk bővebb kifejtését is megtaláljátok, illetve a leírásba beraktuk a Habitat for Humanity 2016-os jelentését a hazai lakáshelyzetről. Arra is kíváncsiak vagyunk, hogy ti hogyan látjátok a helyzetet, szerintetek hogyan kellene elkezdeni megoldani a hazai lakhatási válságot. Kommentelni és megosztani tudtok lent, feliratkozni oldalt, találkozunk a jövő héten. Sziasztok!